Szóval sziasztok srácok! Itt vagyunk a legelső videóval. Miről is szeretnénk beszélni? Yamaha FZ6-os Naked verzió, 2004-es évjárat, 98 lóerő. Ez igazándiból a R6-nak egy gyengébbik verziója, ebből megtalálható 98 lovas, ami ugye az enyém is, illetve van belőle egy 78 lóerő, és most hoztam el a szerelőtől, de szeretem, hogy te meg balra szeretnél menni, és nem megyünk. Párásodik a sisakom, mert nincsen benne ez a drága jó cucc, ami ugye párátlanítana. Na most kifejérünk, tankolunk egyet, mert szegénységjelző nagyon villog benne. Nem tudom, hogy mennyire szélzajos olyan a videó, mivel most áttettem egy másik helyre benne a mikrofont, sisakba. Ugye idáig az eddigi videóban hallatszódott, nagyon sok szél jött bele a sisakba. Most betettem legelőre, hogy van az sisaknak a zár része. Ott van egy ilyen gumírozott szakasz. És emögé pont befért a mikrofon. Aztán meglátjuk, hogy így milyen lesz. Ugye sokat gondolkoztam rajta, hogy milyen fajta motor kellene. Sportmotorok nem jöttek be, próbáltam túramotort. Kimondott túramotort, az egy... meg nem fogom tudni mondani, milyen Suzuki volt. És ő volt a harmadik. A Naked Bike, és fogalmazzunk úgy, túrasport. Ővel a világból is ki lehet menni, bárkivel beszéltem, mindenki ezt mondja. És ez így is van. Nagy szerencsénkre üres az egész kút. Hú, de hiányzott már ez az érzés, de jó Isten. Megépítenek egy mekit, ez baj, hideg van, én már nem megyek túlságosan messzire. Úgyhogy csak a városba csapok vele egy karikát. Úgy, hogy egy-két ötletem van, hogy milyen fajta videókat lehetne ide gyártani. Honnan jött nekem a motorozás, mik az idei célok, motoroztam-e előtte, minden videóra lesz egy téma. Fogalmazunk úgy, hogyha tegyük fel Mátrába, menjünk fel, vagy akármi ilyesmi, azelőtt lesz egy ilyen kis egyszerű videó. Itt ez is, hogy csak tegyük fel, van egy 10 perces szakasz. Ugyanúgy fel lesz véve az a rész is, amikor mi kanyarunk, és ugye mivel ott olyankor az útra kell fókuszálni, olyankor nem fogom tudni a beszédet is csinálni. Egyszerre csak egy dologra figyelünk, motorozásra, meg főképp, mert az életünkkel játszunk. Hát az drága lámpa, hogy még itt állunk egy 20 percet, köszönöm. Őszintén megvan, azt se bánom, ha írtok le hozzászólásban úgy ötleteket, vagy milyen fajta videókat lehetne gyártani. Nem azt mondom, hogy nincsenek ötleteim, van összeírva telefonban, nem egy. Általában nálam az a megszokás, hogyha én akárhova megyek túrázni, de nagyon max 2-3 ember szokott velem jönni, mert az, hogy túl sokan vagyunk, se az igazi élet. De úgy látom, nem csak én vagyok ilyen őrült, hogy kihoztam a motort. Drága koros cimboda szembe.
feléről. Összerevizelve lettünk. Eső is rákezdett. Legyetek jók! Következő videóban találkozunk.